és ebben a videóban szeretném mutatni nektek, hogy hogyan kell texture packet berakni Mesterem C-re és Minecraftba. Akinek még nincs texture pack letöltve, az nyit egy Google-t, vagy amit akar, teljesen mindegy, beírja azt, hogy Minecraft textúre pacs. Itt az elsőre menjetek rá, hogy Minecraft Texture Packs, Minecraft Freezer Packs. Erre szépen rámentek. Na most, innen most egy tök randomot le fogok tölteni, csak az a lényeg, hogy amit letöltetek, az legyen 1.8-as, vagy amilyen verziójú a Minecraftotok, vagy a Mesterem C. Igen, innen rámentek arra, hogy download. Bedob titeket egy oldalra, ahol rámentek arra, hogy download. Ilyenkor elkezd nektek letölteni, és addig berakjátok kicsi képernyőbe, ugye az asztalra. Ilyenkor rákerestek arra, hogy százalékját, data, százalékját. Ezt ki fogom rakni a leírásban, mivel ez nagyon fontos. Nyomtuk egy embert. Itt van ez a mesteremc.hu. Rámentek. És ha itt valakinek nincsen olyanja, hogy Resource Packs, akkor csinál egy új mappát, aminek ez lesz a neve. Ezt is kirakom a leírásba, a Resource Packs-et, mert szerintem azt nehezen lehet leírni. De aki ügyes, az azt is le tudja írni. Nekem úgy volt igazából, hogy itt volt egy 1/7, aztán onnan úgymond letöröltem, úgy tudjátok, így átneveztem. És lehet, hogy néhányatoknak ez is az lesz, úgyhogy igen. Ilyenkor megnyitjátok, itt nekem már vannak textúra packjaim. Ilyenkor már elvileg le fogja nektek tölteni. Behúzzátok ide, és ilyenkor megnyithatjuk már is a Mesterem C-t. Igazából ilyenkor már be is csukhatjátok, hogyha nagyon akarjátok. Én nem szoktam becsukni, mivel nekem így a gépem elírja. Úgyhogy itt lesz egy vágás, mivel mert nekem nem annyira gyors. Most, hogyha ez megvan, akkor rámentek arra, hogy beállítások, forráscsomagok, és itt is van, ugye, amit be is raktunk. Ezt így rámentek, és kész. Ilyenkor engem valamikor ki szokott dobni a játék. Hát igen. Majd lesz nekem is egy texture pack-em, és ahogy látjátok, egyből be is rakta, de azért csinálok egy új világot, hogy lássátok. Nagyon működik, és jó, és menő, és minden jó. Csináljad már. Ja, akkor itt lesz egy vágás. Na szóval, be is töltött a világunk, és ahogy látjátok, teljesen működik. Eléggé jól be van itt textúrázva. Nem tudom, miért nem kapom meg mondjuk a blokkokat. Na mindegy. Csak laggolok. Igen. Akkor ennyi lett volna a videó. Ha tetszett, nyomjatok lájkot, és osszátok meg barátaitokkal. Én 32 voltam. Sziasztok!